Sziasztok! Mai napon megtanulunk elindulni az autóval. Nem arra gondolok, hogy kapcsolódunk be például a forgalomba, útszéléről történő elindulás, stb., hanem arra gondolok, hogy valóban az autót, mint eszközt megpróbáljuk megmozdítani a pedálok segítségével. Szokták mondani, hogy a bal lábadban van a jogosítványod, és ez valamilyen szinten igaz is. A kezdővezetők legtöbbször ezzel szoktak elég keményen és sokáig birkózni, hogy a kuplung és a gázpedált együttesen próbálják meg jól kezelni, ezáltal az autó szépen, finoman, folyékonyan tudjon megmozdulni. Jellemző probléma, hogy megugrik az autó, lefullad az autó, nem sikerül elindulni, ha mégis, akkor nagyon elindul velünk. Ezt egy pici gyakorlattal el lehet sajátítani. Igaz, hogy sokat kell gyakorolni, de azt követően szokott menni. Első pont legyen az, hogy elő kell készíteni az autót arra, hogy meg tudja mozdítani. Úgynevezett elindulási pozíciót kell fölvenni az autóba, következőképpen fog ez alakulni, hogy először nyom be a tengelykapcsoló pedált padlóig. Be van nyomva a tengelykapcsoló pedál, ahogy nyomod be, határozottan érzed, hogy eléri a padlólemezt a végét, nem baj, ha egy picikét ott koppan ez a pedál, be van nyomva, ott megállapodok rajta, ezt követően, ha be van nyomva a tengelykapcsoló pedál, beteltem a sebességváltót egyes fokozatba. Egyes fokozatba úgy teszem általában, hogy megfogom a sebességváltót, balra húzom, balra magam felé, addig húzom magam felé, amíg érzem azt, hogy egy picikét eléri ezt a baloldali oldalfalat, megérinti, hozzáér, nagyon finoman koppanhat, és nem kell sok erőt bele fordítani ebbe, mert ha jó a sebességváltód, akkor szépen könnyedén kimegy oda a bal oldalra. Kihúzott bal oldalra, elérted az oldalfalat, és szépen addig nyomod lazán előre, amíg érzed, hogy beugrik az egyes sebességfokozatba. Ha finoman kezeled a sebességváltókat, akkor ezt a finom koppanást a bal oldalon és a finom ilyen beugrását az egyes fokozatban váltónak érezni fogod. Fontos, hogy sajátítsd el ezt a könnyed sebességváltó kezelést, mert nem fogsz lenézni a sebességváltóról, hogy melyik fokozatban vagy, ellenben ha érzed, hogy a helyére ment, mert ezt lehet érezni, hogyha megfogod és beteszed balra előre, egy picit ilyen finoman így ugrik, akkor bent van a helyén, és ezt fogod érezni, akkor nem kell lenézned oda. Bent van egyes fokozatba, ezt követően ugye még le van rögzítve az autó kézifékkel, ezért a jobb lábamat oda teszem a fékpedálhoz, rálépek a fékpedálra, itt a sarkam lent van a padlószőnyegen, addig nyomom a fékpedált, míg érzem, hogy megfeszül a pedál, tehát nem nyomható tovább, nem kell nagy erőt bele fordítani, mert nem az a cél, hogy menet közben megállítsuk az autót, csak éppen annyi, hogy amikor ki fogom oldani a kéziféket, akkor ne guruljon el. Megfogom a rögzítőféket, és ha egy picit meghúzom, akkor könnyen ki tudom oldani a reteszt, azzal, hogy benyomom a rajta lévő gombot, tehát előbb meghúzom egy kicsit, benyomom a gombot, és benyomott gombbal le fogom tudni engedni a rögzítőféket a vízszintes helyzetbe. Ráfogok a kormányra, és innentől kezdve kész vagyok arra, hogy elinduljak még egyszer. Benyomtam a kuplungpedált, betettem egyes fokozatba a sebességváltót, jobb lábamat rátettem a fékpedálra, majd kioldottam a kéziféket, és ezt követően lehet elindulni. Mutatom nektek ezt úgy is, hogy a kamerát betettem az ülés elé, tehát kezdem azzal, hogy tengelykapcsoló pedál padlóig van nyomva, beteszem egyes fokozatba a sebességváltót, jobb lábamat ráteszem a fékpedálra, enyhén préselem addig, amíg szépen megállapodik a lábam a fékpedálon, nem nyomható tovább, nem nagy erőkifejtéssel, majd kioldom a rögzítőféket. Nem tudom, látszik-e így a felvételen, a jobb lábam úgy van elhelyezve, hogy amikor majd a gázt és a fékpedált felváltva szükséges lesz kezelni, akkor könnyedén tudjam forgatni a jobb lábam a sarkamon a fékpedál, a gázpedál, fékpedál, gázpedál, fékpedál között. Igazából, hogyha kicsit jobban odafigyelsz, akkor a sarkad a két pedál között középen van elhelyezve. Egy normál autónál a gázpedál és a fékpedál között színbeli különbség van, a gázpedál mindig kicsit lentebb van, a fékpedál mindig picit föntebb van, a kettő között tudom könnyedén helyezni a lábamat. Ha pici a lábad, vagy nagy a pedálok között a szintkülönbség, akkor az sem gond, ha így pakolászod a sarkadat, csak ez időben egy picit többet vesz igénybe. Ki hogy szokja meg, én azt gondolom, hogy amikor a sarkam fixen lent van és lehet forgatni, a lábam a két pedál között az egy picikét könnyebbé teszi a vezetést, főleg olyan helyzetekben, ahol sokat kell a pedálok között ugye cserégetni a lábamat. Ha megnézitek, a tengelykapcsoló pedál, ahogy be van nyomva, a bal lábamnak a sarka az nincs lenne a padlólemezen. A tengelykapcsoló pedálnak a helyes kezelése általában úgy történik, hogy
ahogy mozgatom lefelé, fölfelé, nem érinti a jobb lábam, a sarkam, a szőnyeget. Tehát nem húzom így a szőnyegen, meg nem nyomom így befelé, mert meg fog akadni a cipőm, sarkam fent van, és úgy emelem a kuplungpedált, és úgy is nyomom befelé, hogy nem érinti a sarkam a gumiszőnyeget. Van, aki úgy tanítja egyébként, hogy úgy könnyebb elkezdeni engedni, hogy a sarkad lent van. Ez azért nem jó, mert ha befixálod, akkor tulajdonképpen a pedál, ahogy engedem fölfelé, az csúszik a talpam alatt, és így nem lehet jól kezelni a kuplungpedált. A kuplungpedálnak mindig egy bizonyos ponton kell lenni a talpam alatt, anélkül, hogy az csúszna előre-hátra, és ezt sajnos csak úgy fogom tudni megtenni, hogyha a sarkam meg van emelve. Itt egy picikét nehezebb, mint a jobb lábamnak a kezelése, mert a jobb lábnál van egy sarokpont, ahol ki vagyok támasztva, és csak lábfejemet billegtetem, fölfelé, lefelé, meg egy kicsit csavarom jobbra-balra. Itt viszont tulajdonképpen csak a fenekemnél vagyok alátámasztva, és egy ilyen nagyobb mozdulatot kell tenni, ahol viszont kontrollálni kell azt, hogy a kuplungot milyen módon engedem föl. Végeredményben az elindulás az autóval a következőképpen történik. Benyomom a kuplungot, beteszem 1-es fokozatba a sebességváltót. Jobb lábamat ráteszem a fékpedálra, enyhén préselem, azt is benyomtam, kioldom a kéziféket, megfogom a kormányt 2 kézzel, és ezt követően a lábaimmal a következőt fogom tenni. Jobb lábam átmegy a gázpedálhoz, elkezdem nagyon finoman adagolni a gázt, adok neki üzemanyagot, hogy tudjon később megmozdulni az autó, és ahogy a jobb lábam billen enyhén lefelé, a bal láb sarok emel, és kezdem lassan fölfelé indítani a kuplungot. Körülbelül egyébként a kuplungpedál teljes útjának a fele környékén lesz ez a fogási pont, ahol megtartom, vagyis megállítom néhány pillanatra a kuplungpedált, közben a jobb lábbal sem kell tovább nyomni a gázt, csak olyan mértékben, ahogy eddig lenyomtam, megtartom, tehát ebben a helyzetben mind a 2 pedál néhány pillanatra, 2-3 másodpercig álló helyzetben van tartva, érzed, hogy megindul veled az autó, és azt követően, hogy pár pillanat múlva, akkor a bal lábamat szépen fölveszem a kuplungpedálról, és a gázpedállal tudom adagolni az autónak a üzemanyagot, ezáltal tudom gyorsításra bírni, vagy adott esetben motorfékkel lassítani.